Megmutatom nektek ezt a különleges autót, a Fisker Karmát. Ez a példány már több mint 13 éves. A Fisker Karmákat 2011 és 2012 között gyártotta a Fisker Automotive. Maga a forma egy futurisztikus formának hatott abban az időben, és ez annyira jól sikerült, hogy ha ránézünk az autóra, mai nap is megállja a helyét. Maga a tervező olyan különleges autók tervezésében vett részt korábban, mint például az Aston Martin DB9, vagy pedig a hasonlóan gyönyörű BMW Z8-as. Az autónak több különlegessége is van, mint például az, hogy napelem van építve tetőben. Elektromos autóról beszélünk, hátul van két elektromotorja, és érdekességként elmondhatjuk, hogy elől pedig egy 260 lóerős turbós benzinmotor van. Ez csak egy generátort hajt, ami áramot termel, menet közben tölti az autónak az akkumulátorát, és a meghajtás ténylegesen elektromos üzemmódban történik. Kicsit több mint 400 lóerős az autó, mégse tépi le a fejedet a gyorsuláskor. Maga az autó 2,6 tonna. A minőségérzet, a súly és minden kidolgozás, ami a beltérben található, az igazán prémium. Ma nagyon-nagyon sok autógyártó szeretne ilyen minőséget gyártani. A típusnak a csődök következtében nincsen márkaszervize. Közép-Európában, Kelet-Európában, sőt a Közel-Keleten is mi vagyunk az egyetlen ismert szerviz, akinek megvan a teljes diagnosztikája és javítási útmutatója az autóhoz. Nem olyan rég Irakból hoztak hozzánk egy autót, nagyon érdekes történet. Ha szeretnéd, elmesélem a következő videóban. Kövess minket!